Üdvözlöm a Kölcsei Televízió nézőit, a mai weekendben is lehet játszani velünk tokai fesztiválkatlan jegyekért. A páros belépő ezúttal a Carson Coma koncertre szól, ha tudják, idén hanyadik alkalommal rendezik meg a Panyola Festet. A helyes válasz hamarosan kiderül, ahogy az is, milyen távokat lehet idén leúszni a Tiszai Challenge-en. Mindenek előtt azonban Sóstóra kalandozunk, ahol immár tizedik alkalommal tartotta meg Majorette gála estjét a Szabolcsi Koncertfúvó zenekar. A nagy ho-ho-ho horgász dallamait játszotta a Szabolcsi Koncertfúvó zenekar. Erre táncolt legfiatalabb Majorette csoportjuk, a Csillagok, péntek este a Krúdi Vigadó előtti sétányon Nyíregyháza Sóstón. A nívódíjas együttes immár tizedik alkalommal tartotta meg nyári zenés táncos gála estjét a vármegye székhelyen. Ugye hagyomány szempontból a legrégebbi az újévi koncert, ugye az a 35. volt, de a zenekar 15 évvel ezelőtt úgy döntött, hogy szeretnénk majdnem minden évszakban egy kis megmozdulást csinálni. Ugye így jött a tavaszi hangverseny, ami május hónapban volt, az már 15. alkalommal, és a mostani ez egy kisebb jubileum, mert itt a Krúdi sétányon, vagy a Krúdi Vígadó előtti sétányon ez a 10. nyár, amikor igazándiból a Majorettek a főszereplők, hiszen a zenekarnak ugye csodálatos három generációs Majorette csoportja van, a Csillagok a legkisebbek, a Kévdelfinek a középsők, és a Tűzmadarak ők a legnagyobbak, ők már versenygyőztetek, és ők jönnek velünk külföldön nyaralni. A nyári koncertnek az apropója nem csak az évszaknak megfelelően mediterrán zenés táncos gálaestnek hívjuk, hanem azért, mert ezután indulunk el külföldi turnékra. Effektíve július 21-től 31-ig Olaszországba megyünk vendégszerepelni, és ebből jött az ötlet 10 évvel ezelőtt, hogy mindig a külföldi turnénak a műsorát először a nyíregyháziak hallják, itt is bemutatjuk, és ebből jött az apropó, hogy legyen ez a Sóstón, mert szép idő van, szép környezet, fiatalok vagyunk és szépek, és akkor ez egy kellemes csattanója, indulója a nyári turnéknak. Thank you.
A Szabolcsi Koncert fúvószenekar egyéb iránt egyre több alkalommal vendégszerepel különböző külföldi fesztiválokon. Az együttes rövidesen Olaszországba utazik, ott több évtizede nagy sikerrel adnak koncertet. Márciusban elkezdődött egy tunéziai fesztivál, a Jászmin Fesztivál, ahol olyan ügyesen szerepeltek, hogy már harmadik alkalommal hívták meg őket. Az Olaszország egy több évtizedes meghívás, egy régi kapcsolat, és mindig azért örülök, mert egy külföldi fesztiválra egyszer el lehet jutni. De még egyszer csak akkor lehet eljutni, ha jól szerepeltél, mert mindig megköszönik, de hogyha nem hívnak meg jövőre, akkor mégsem volt annyira jó a színvonal, és Olaszországra ezért vagyunk nagyon büszkék. Ezzel zárjuk most tulajdonképpen az évadot, július 31-jel, augusztusban tulajdonképpen szabadsággal leszünk, egy fellépés, ami nem maradhat ki az életünkből, ez a Józsavárosi Napok augusztus 12-én, ezen mindig fellép a zenekar, de ha most ezt a nyári koncertet itt le tudjuk nyire, Egyházán, akkor utána még egy kis korrekció a próbákon irány Olaszország, és akkor augusztus 1-től lesz egy kis pihenő. A Sóstó gyógyfürdőn tartott ingyenesen megtekinthető gálaest produkcióit kitörő tapsal jutalmazta a közönség. Egyszer akár 80 liter vizet is megiszik egy ázsiai elefánt a hőségben, a gyűrűsfarkú makik pedig fagyasztott szőlő és dinnyefagyit kapnak kánikulában. A Nyíregyházi Állatpark gondozói nyáron is figyelnek az állatokra. A kifutó bejáratánál toporzékol az egyik idős ázsiai elefánt hölgy a Nyíregyházi Állatparkban. Nem véletlenül, hiszen tudja, ha nagy a hőség, érkezik gondozója egy frissítő zuhannyal, akit nem csak elfogadnak, várnak is ilyenkor. Alapvetően a gondozók átveszik a vezértehénnek, az elefánttehénnek a szerepét, hiszen alapvetően az a szociális kapcsolata az állatoknak, hogy a tehenek együtt élnek, és élükön egy vezér áll. Itt nálunk a gondozók töltik be ezt a szerepet, de ez nem lehet akárki, hanem óriási kisugárzással kell bírni annak a gondozónak, aki tulajdonképpen őt vezértehénnek választanak, hiszen egy gondozó 80-90-100 kilós fiatalember, egy elefánt viszont 3-4 tonnás is lehet. És a melegben addig kell locsolni őket, ameddig igénylik. Gabi, egyszerre mennyit tudnak meginni? Hát ilyen 80 liter körül. 80 liter per fő? Így van. Egy szoktan, itt látod, már lesz egy perc a tartalmasságot, és én mindig is. Mindjárt fogja érezni a megtelt, de még bírja. Az elefánt wellness-t naponta 3-szor élvezhetik a nőstények. Ha pedig vége a gondozói kényeztetésnek, saját magukat hűsítik tovább. Erre a legjobb módszer számukra, ha ormányuk segítségével homokot szórnak a hátukra. Az így keletkező sárréteg nem csak a napkáros sugaraitól, az élősködőktől is védi őket. A Nyíregyházi Állatpark egyik jellegzetessége, hogy ahol csak lehet, társas kifutókban tartják az állatokat. Az ázsiai elefántok sincsenek egyedül. Az egyik nagy kedvenc helyszín ez az ázsiai elefánt bemutató, hiszen alapvetően itt nincsenek rácsok, hiszen használjuk az állatnak azon tulajdonságát, hogy nem tud ugrani az elefánt, de tulajdonképpen egy száraz árok kiváló védelmet nyújt, kordába szorítani a gondozót az emberektől, és mégis sokkal barátibb így megtekinteni ezeket a hatalmas szárazföldi emlősöket, és nagyon fontos azt is megemlíteni, hogy ők társas kifutóban élnek, indiai antilopokkal. Nyilván aprócska gazella alkatú állatokról van szó, villanypásztor segítségével tudnak ők igazából megpihenni az elefántoktól, de a létszámuk az óriási, hiszen 20 indiai antilop nőstényünk van, és minden 20-nak borja született, úgyhogy hemzseg most az élet itt az állatpark kifutóiban. A nyári forróságot 5000 állat 5000 féleképpen vészeli át. Az indiai orrszarvúk például a nap nagy részét dagonyázással töltik, míg mások fagyit kapnak. Ilyenkor a főemlősöknek tulajdonképpen fagyasztott gyümölcsöt adunk, vízzel elegyítve, úgy látom, hogy szőlő és dinnye lesz a mai menü, ezt most a gyűrűsfarkú makik fogják megkapni. Gyertek! Jó napot kívánok! Szőlős dinnye, és jó lesz? A maki fagyit jó ízűen kezdték nyalogatni a látogatók körében is népszerű állatok. Néhány perccel később pedig a dinnye darabokkal dúsított fagyasztott levet a fehérkezű gibbonok is megkapták. Az ilyen csemegékkel a 14 éves pár is jobban élvezi a nyarat. Thank you.
mintha hazajönnél, ha ezt meghalljuk, mert tudjuk, hogy ismét eljött a Panyola Fest ideje. Vidám, családias hangulat, finom pálinkák és jó zenék várják idén is a fesztiválozni vágyókat. 17. Panyola Festre várjuk a vendégeket. Valóban mindenki úgy jön hozzánk, mintha hazajönne, ez a jelmondatunk meg is maradt évek óta. Hát ezek a jelmondatok arról szólnak, hogy mi a legjellemzőbb, mi jellemző a rendezvényt, és valóban egy nagyon otthonos és egy nagyon-nagyon kellemes atmoszférájú rendezvényről beszélhetünk. Ezt évről évre becélozzuk, hogy ez a cél, hogy aki ide eljön, az mosolyogva és vidáman távozzon. Ez a kalap a fejemen is már-már egy gyerekje, bár többször lecseréltem már, de igazából amikor ott intézkedünk és szervezzük, a vendégek között ebből megismerhető vagyok, hogy szalmakalapba mászkálok. Hát ez egy olyan nyári rendezvény szerintem, ami már méltán nem csak megyénk, vármegyénknek a egyik emblematikus rendezvénye, hanem országosan is elismert. Most visszatértünk a nulladik napra. Volt már egyszer-kétszer, amikor nulladik nappal indultunk, és ez azért jó hír, mert ilyenkor csütörtökön már a nulladik napon, jövő hét csütörtökén már rendezkedünk, már lesz egy kis büfé ez az amaz a téren, és egy szabadtéri mozival kedveskedünk, egy ingyenes mozifilmmel, a Toldi mozifilmmel, az Uránia Filmszínház hozza le a mozgó utazó moziát, és ezzel kedveskedünk az ott lévő vendégeknek már, akik a faluba vannak, vagy a környékünkön élnek. És hát utána másnap pénteken persze beindul a rendes fesztivál üzemmód, és ekkor már 17:30-kor kezdünk programokkal. Ezek nagy színpadi, kis színpadi és Levendula Portai színpadi darabok lesznek. Hát nyilván a főszerep majd a cimbali band és a Parnograszt zenekarok adják a pénteki napon, de egyébként néptánc bemutató is lesz, a Szatmár Néptánc Együttes is ropja majd a nagy színpadon. Ezen kívül a Bakator zenekar játszik nekünk, és hagyd ne soroljam föl, mert gazdag a kínálat, és a szombati nap az pedig még rádobunk 2-3 lapáttal, hiszen már reggeli órákban indul egy biciklikör túra, ez a Berekbe a templomok, középkori templomokat járja körül, aztán aki sportos, de aki sportos, de nem akar biciklizni, hanem fürdeni szeretne velünk, az a Palai Partira jöhet 10 órától, és ott egy népzenekar, a Prima volt a zenekar fog a Tutajon játszani élőbe és akusztikusan, úgyhogy aki kijön a partra, és reméljük, hogy jó idő lesz, az a zene mentén, tehát népzenével fog tudni fürdeni, fürödőzni a mi Tisza partunkon. És lesz egy nagyon különleges program még délelőtt, ez sem volt eddig, ez a Pajta programunk, a Pajta programban pedig egy gyerek program lesz, 10:30-tól kezdődik, teljesen ingyenes, aki belép, minden gyermek kap egy turórudit, úgyhogy onnantól már nem lehet rossz az egész, de ott is lesz egy kis koncert, kis kalászzenekarral, és hagyd ne soroljam itt is föl rögtön, és ez rögtön folytatódik, 2-ig tart, és 2-kor pedig a gyerekeknek a Veronaki zenekar, egy világzenei formáció, de gyerekeknek, és ez szerintem nagyon-nagyon érdekes lesz. Borkóstoló lesz a Levendula Portán, a Hajnal Pelika népi színjátszó csoport ad elő egy kis paraszkomédiát, illetve lesz egy latin tangó muzsika, amely komoly zenei programokat ígér, de esti órákban a Zuboj zenekar fog majd nekünk egy jó kis bulit csinálni, bízunk benne, és hát mellette még egy pár olyan fiatal, de nagyon tehetséges muzsikus lép fel, akiknek mindig is szoktunk lehetőséget biztosítani. Elmondhatnám, hogy nagyon sok olyan zenekar lépett már föl nálunk az évek során, ugye a kezdő kérdés, hogy hanyadik, hát 17 év alatt tényleg nagyon sok zenekar fellépett már nálunk, akik azóta már szép karriert futottak be. Ez valahogy így megragad bennem, hogy azok a zenekarok, akik még nem voltak felfedezve, és nálunk léptek föl, azoknak nagy eséllyel tovább léptünk. Lehet, hogy szerencsét hoztunk, nem tudom, remélem. Az ember jártába keltében mindig lát valami érdekeset, és azt megjegyzi, fölírja, vagy fölhívja, és hát sok esetben az van, hogy én is, vagy valaki ajánl valamit, és ezt mindig jó néven veszem, és megnézem is. Tulajdonképpen mindig ezzel tudunk újításokat létrehozni. Nálunk az a különleges, és talán ez a mottója is az egész tevékenységünknek, hogy a helyi értékeket, az identitásunkat
megőrizve, azt bemutatva az ide látogató vendégeknek, akik mondjuk máshonnan érkeznek, más tájegységekről, az megtapasztaljon egy csipetnyi Szatmárt, úgy kultúrájába, úgy gasztronómiába, zenébe, táncba, ezt be tudjuk nekik mutatni ezeken a rendezvényeinken. A Szamosparti Nyugdíjas Klub, Panyolai Szamosparti Nyugdíjas Klub csoport az mindig a legjobb helyszín. Ők tényleg úgy állnak oda, mint háziasszonyok, nagymamák és nagypapák, és ők úgy adják az ételt, mintha saját unokáiknak adnák, vagy a saját gyerekeiknek. Úgyhogy ők biztos, hogy szatmári töltött káposztával, lapcsánkával és egyéb finomsággal fognak szolgálni. Lesz egy Édes Házikó nevű formáció, két fiatalabb hölgy fog majd házi süteményeket kínálni. Az mindig elfogy egy órán belül, de 40 félét sütnek egyébként, ezt meg szokták ugrani a 40-es számot fajtába, de hát ugye ez mindig egy-két tepsi plusz. Tehát ők már nagyon korán elkezdenek ezen dolgozni. Lesz egy szintén tájunkról, Penyigéről érkező csapat, akik szintén természetesen keltésztákat, szatmári lekvárral, szatmári, nem tudom, szívából készült lekvárral töltött dolgokat fognak árusítani. Most újdonságként egyébként lesz halsütés is, tehát sült halat is lehet majd vásárolni és enni, hiszen azért nálunk ott a folyók, három folyó ölelésébe fekszik a településünk, és valószínű, hogy lesz helyi fogásból is halsütve. Aztán lesz lecsó, azt a Kérseményi önkormányzat fogja majd kínálni. Mit mondjak még? Hát hurkakolbász az természetes, az ilyen helyszínen azt az önkormányzatunk fogja sütni. Illetve még egy csoport lesz, azok pedig vadhúst fognak vadakból, különféle vadakból fognak főzni. Mindenféle baráti csoportnak azért ajánlom, mert itt biztos, hogy nagyon jól fogják magukat érezni. Most épp érdekességképpen valakivel beszéltem tegnap, és azt mondta, hogy azért jön el, mert 2008-ban itt randizott először a férjével, és aki később férje lett, és aztán a gyerekeiknek a apukája, úgyhogy most újra eljönnek, mert hogy a helyszínre kíváncsiak. Hát 2008-ban most volt, valóban még az a kezdetek kezdete volt, de jó érzés ezekről hallani, hogy ilyen találkozások vannak. És hát még egy dolgot mindenképp ajánlok, hogyha valaki ide eljön és szétnéz, biztos, hogy talál én ismerőst, barátot, és számtalan történet igazolja azt, hogy aki hozzánk eljön, az valamilyen barátságot vagy sző, vagy éppen megtalálja a párját, vagy éppen találkozik a rég elfelejtett barátaival. Tiszabercelltől Balsáig úszhatunk a Tiszán, mindezt a harmadik Tiszai Challenge keretében augusztus 5-én vendégünk Berec János, Gáva Vencserlő polgármestere, és mondhatjuk azt, hogy tulajdonképpen Laci, te mint barát, szervező veszel részt ezen az eseményen? Hát ez a harmadik, amire fölkért polgármester úr, tehát a szervezés, tulajdonképpen a sportolók, a mentőhajók, a vízértségeknek a leszervezése, koordinálása az mind az én feladatom. És kinek a fejéből pattant ki maga az esemény? Hát ezt az egyik képviselő kollégával, az Alexa Janival találtuk ki valamikor jó pár évvel ezelőtt. Testileg gondolkozott, hogy mivel kellene egy kicsit ugyebár Gálmencsőre vonzani a tekintetet, és kicsit ilyen országos dologba gondolkoztunk, nem csak kis szűk régióba vagy falusi rendezvénybe. És hát miért kézenfekvő, hogy ott volt a Tisza a kertek alatt, és én, ahogy szoktam mondani, ezer éve nem csináltunk vele semmit, csak elfolyik mellettünk, és tényleg valóban a strandok megszűntek már nagyon sok településen, tehát ebbe az irányba kezdtünk el gondolkozni, és akkoriban voltak már ilyen kezdeményezések az országban, amelyek úgy el is haltak, és egy kicsit mi ezt próbáltuk újra új színbe felhozni, és egy nyílt vízi, 10 kilométeres, nem versenynek apostrofált rendezvényt létrehozni, hanem tényleg, hogy a Tisza szeretete, a régi úszások, a régi élmények felelevenítése, tehát ez volt a fő célunk. Nem csak 10 kilométer, hanem ha jól tudom, azért van egy 500 méteres rövidebb táv is, úgyhogy aki ezzel a 10 kilométerrel nem mer megpróbálkozni, az 500 méterrel mindenképpen. És közben az jutott eszembe, hogy ugye hát egy Balaton-átúszás is volt nem régiben, de azért mégis nagyon sokan tartózkodnak, vagy félnek egy kicsit a nyílt víztől, még azok is, akik egyébként mondjuk
egész jó úszók, mondjuk egy úszodában szelik a habokat, de egy kicsit tartanak a víztől, ugyanakkor pedig generációk nőttek fel a Tiszaparton úgy, hogy mindennapos tevékenység volt a Tisza átúszása. Vannak-e olyan óvintézkedések, vagy olyan javaslatok, amit, hogyha az ember betart, akkor biztonságosan úszhat nyílt vízen is? Tulajdonképpen így kaptuk meg az engedélyt a harmadik tiszai challenge, de ezt nagyon szigorúan veszi az országos szolnoki vízi rendészet. Tehát le volt írva, hogy hogy kell biztosítani egy ilyen nyílt vízi úszást. Itt 250 méterenként egy biztosító hajónak, csónaknak, vagy akár kenónak kell lenni, és ez egy tulajdonképpen egy vízi parádé lesz a Tiszának, csak lejönnek az érdeklődők, nem csak az úszók. Hát nagyon szép látvány lesz, mert lesznek lakóhajók, indián kenuk, motorcsónak, megint egy hajó, tehát elég vegyes lesz, a halászok is szinte lesznek. Minden vízi járművet. Szinte minden, lesz ugye a jetski, ugye a profi vízimentők azzal tudnak a leggyorsabban odaérni, lesz ugye olyan rendőr motoros hajó, ami szintén azonnal, ha baj van, tud segíteni, és mindenkivel rádió kapcsolat. Tehát itt a legfontosabb a világos az emberek biztonsága, és mindig elmondjuk, és most is nagyon nagy hangsúlyt fektetünk rá a start előtt, hogy ez nem verseny. Ez egy élmény, egy örömúszás legyen a Tiszában, nézel, lesznek kiírások, ugye a régi elnevezései a Tiszának, a kanyaroknak, élvezze a Tiszát, és az a családtag, aki csak eljön szurkolni, ugye akár az apának, vagy a nagyobbik gyereknek, mert ugye azért van egy határ, hogy mikortól lehet ebben úszni, az meg a célegyenesben egész napos programokkal várjuk őket. Igen, itt most korábbi alkalmaknak a felvételeit láthatják. Itt ugye mindenki már melegít, vagy legalábbis szurkol, nem tudom, hogy ez éppen az eseménynek mely szakaszán készült, a legeleje. Valaki egyébként követi az úszókat? Tehát van arra is lehetőség, hogy esetleg kerékpárral, vagy akár futva, vagy gyalogosan mondjuk azt a 10 kilométert megtegye, vagy azért a part nem olyan? Nem olyan ez a szakasz Belcelés Balsak között sajnos, tehát nem lehet úgy lemenni a Tisza partjára. De viszont rengeteg vízi jármű, tehát rengeteg kajakos, szapos, kenusok mennek, szinte minden egyes úszóra külön-külön odafigyelünk, és minden hajóban van egy-egy kis energiaszelet, kis csoki, kis kóla, kis vitalizálós, kis szőlőcukorka, tehát, és ha valaki elfárad, és ez a lényege, hogy nem verseny, hogy ha valaki elfárad, nyugodtan kikapaszkodik, kikönyököl a kenu szélére, kicsit szusszan, pihen, és lehet csorogni tovább. Igazából ez egy csorgás. Tehát vannak a Tiszának olyan részei, ahol majd egy-egy kanyarba, derékig érő vízbe meg is lehet állni, és kicsit beszélgetni, pihenni, és haladni tovább a cél felé. Minden beérkezőt díjazunk, tehát aki utolsónak fog beérkezni, és időn túl úgymond, mert azért ez egy 2 és 4 óra közötti időintervallum, ki milyen fizikai képességekkel van megáldva. Tehát aki az végén fog beérni, az is ugyanúgy megkapja majd a részvételért az ajándékcsomagot, a kis oklevelét, az üveg borocskáját, a törölközőt. Tehát, tulajdonképpen én azt gondolom, hogy ez egy élménynap. Igen. A Tiszát lehet megszeretni, igen, saját testünkkel és képességeinkkel is egy kicsit megbékélni, illetve hát együtt lenni, tehát ez az a fajta közösségi sport, amikor együtt sokan csinálunk dolgokat, ez mindenképpen egy felemelő történet. Nézem itt, hogy 2021-ben a legfiatalabb úszó 15, a legidősebb úszó pedig 68 éves volt, úgyhogy gondolom, hogy majd most is figyelitek azt, hogy vajon több hölgy vagy több férfi van, ki a legfiatalabb, ki a legidősebb, de azért lesz a mostani rendezvénynek egy extrémebb oldala is, hiszen egy kiegészítő extrém trail 300 méteres akadálypálya is épül. Vitkai Elemért vártuk, hogy erről beszéljen, de sajnos most nem ért rá, de gondolom, hogy gőzerővel készülnek. Milyen lesz, mit lehet tudni János erről a 300 méteres pályáról? Ez egy OCR pálya, vagy közkedveltebb nevén ki, hogy nevezi, Spartan pályák, vagy versenyek szoktak zajlani, ugyebár az országban, elemérék ebben nagyon jók, és mivel az úszásnak elég hosszú az időintervalluma, az úszók a vízbe, a családtagok a parton, nekik is valamivel el kell tölteni az időt, úgymond, nem csak evés, ivás, persze természetesen dekatlonosok is ott lesznek, és különböző sporteszközökkel színesítik a napot, de egy komplett pályával készülünk az X-traileseken keresztül, amelyet bárki kipróbálhat, gyerekek, felnőttek, és őket is fogjuk díjazni valamilyen formában, kis sorsolással, kis ajándékcsomagokkal, tehát érdemes lesz kipróbálni mindenkinek ezt a sportolási lehetőséget is, ugyanúgy, mint a vízi élményekben résztvevőket is díjazzuk. Illetve még azt megemlíteném, hogy a
média válogatott tagjai lesznek még vendégeink, ők is már előző nap megérkeznek, ők is fognak kenúzni az úszók között segíteni, illetve a nap folyamán velük lehet sportolni, tagból asztalon focizni, különböző, tehát lesznek foci meccsek, amelyeket velük fogunk lebonyolítani. Katus Attila fogja a bemelegítést. Igen, éppen ezt akartam mondani, hogy nagyon profi lesz már rögtön az első pár perc. Hát igyekszünk, sok kis apró összetevőből áll össze. A szervező csapat az gőzelővel dolgozik már otthon, hogy tényleg egy sikeres rendezvény elé nézzünk. És akkor ilyenkor nektek van lehetőségetek csobbanni, vagy úsztok a feladatokban, hogy van lebeszéltem elő polgármesterot. Az elsőnél kényelmesen leúszta, és rájött, hogy a parton meg szükség lehet volna rá, tehát ezt most már átadjuk másnak a település. Igen, mondjuk lehet, hogy nehezebb, hogy visszaúszni mondjuk egy ilyen 6 kilométert, már hát rájössz, igen, hogy valamilyen igen. Fontos feladatod van, de hát gondolom, hogy azért a Gáva Vencselőiek gyakran a nyaratot töltik a Tisza parton, és gyakran úsztok, vagy horgáztok, úgyhogy a víz tulajdonképpen az élet egyik része, és tényleg egy igazán kellemes eleme, főleg ilyen nagy melegekben, úgyhogy azt kívánjuk, hogy kellemes legyen a vízhőmérséklet. Körülbelül hány fokos most a Tisza? 26 fokos körül. Tehát kellemes lesz. Még amit megemlítenék, tehát ha még belefér ebbe a pár másodpercbe, hogy akik még mindig jelentkeznek, ugye jövő hét szombaton van ez a tiszai challenge, a harmadik, azok között sorsolunk ki dekatlonos utalványokat, a nagyközség felajánlott ajándékait, tehát még mindig érdemes, akik szeretnének úszni és regisztrálnak a honlapunkon, ott van föltéve ez a regisztrációs lap, azok között fogunk sorsolni ki igencsak értékes ajándékokat. Akkor ne a helyszínen, hanem már előre mindenképpen regisztráljon. Érdemes, ahhoz, megéri. Nem csak az élményt nyerjék meg, hanem ezeket az utalványokat is. János Laci, köszönjük szépen, hogy itt voltatok. Köszönjük. Nagyon klassz napot kívánunk. Kitartás és akaraterő nem csak a nyílt vízi úszáshoz, hanem az extrém akadályokkal tarkított futáshoz is kell. Ezzel folytatjuk a weekendet a híradó után, maradjanak velünk! Ahogy a híradó előtt ígértem, az extrém kihívásokkal folytatjuk a weekendet. Az egyik legismertebb ilyen futás a Spartan Race, amelynek nagykövete Suga Tíme a vendégünk. Szia Tími, jó estét! Szia, jó estét! Hát most ezen a következő hétvégén ugye egy futam következik, de szerintem a nyár azért általában tele van különböző versenyekkel, akár Magyarországon, akár a határon túl is, úgyhogy most akkor a soron következőt vegyük célba. Mesélj egy picit erről, mert ha jól tudom, akkor ennek lesz egy különleges apropója. Igen. Ez most július 29-én Vácon kerül megrendezésre, tehát most Magyarország a célállomás Európán belül. Itt lesz egy CEU regionális futam, ami azt jelenti, ugye ez egy széria, tehát Európából mindenhonnan jönnek ide. Ez egy délelőtti futam lesz, majd aztán folytatódik lesz gyerekfutam. Itt lesz, egyébben egyszer minden országban van egy charity futam. Tehát ezt tudni kell, hogy a Spartan minden évben egy adott országban a charity futamot elindítja. Idén deonkoros gyerekek fogják megkapni a futam bevételét, és tényleg örömmel mondhatom, hogy 300 ember jelentkezett erre a futamra. Itt az a lényege tulajdonképpen, hogy ugyanúgy meg kell csinálni egy 5 kilométeres sprintet, viszont nincs kötelezettség. Többször kipróbálhatják az akadályokat, ilyen buli futamnak lehet felfogni, így van, buli futamnak lehet felfogni, de a legfontosabb az, hogy ezáltal segítünk a gyermekeknek. Gyerekfutamhoz visszatérve, vannak a sima gyerekfutamok, de itt is lesz speciál kids futam, amit azt szoktam mondani, hogy másképp élő gyermekek számára, hihetetlen élmény nekik is. Egy pár száz méteres pálya van nekik is kialakítva, de ugyanúgy kis palánk, szöges drótszerű kis háló, ugyanúgy zsákot húznak is. Szlovákiában is voltam most, hihetetlen erőt és élményt adnak ezek a gyerekek, vagy például az, ami most legutóbb Szamorinban volt, egy kislányt kísértem, a személyes élményem, és az anyukája végtelenül boldog volt, mert például ez a kislány nélkülem nem nagyon tudott megállni, nem hogy a lábát átemelje, itt ezeket is megcsinálta, olyan ösztönzés van bennük. És ezt hogy képzeljék el a nézők, hogy tulajdonképpen mondjuk egy szülő, akinek van egy mozgássérült, igen, vagy akár látássérült gyermeke, kifejezett
azzal a szándékkal viszi el egy ilyen versenyre, hogy ott valamilyen plusz élménye legyen, hogy akár a saját korlátait is át tudja lépni, és akkor olyankor egy ilyen profi versenyző segíti a gyerekeket? Vagy tulajdonképpen igen, ez úgy működik, hogy bárki jelentkezhet, ugye, erre a futamra. Rengeteg önkéntes van. Tehát mi versenyzők, meg önkéntesek összeállunk, tehát egy gyermeket se hagyunk egyedül természetesen, akár a szülő is jöhet velünk végig a pályán, és ugye mindenkinek más a problémája, amiről beszéltünk is, és igen, mozgássérült gyermekek, hallássérült gyermekek, akár látássérült gyermekek, és ez nekik akkora élmény, és igazából egy-egy ilyen verseny után a szülők is felveszik akár velem is a kapcsolatot, de gondolom a többi önkéntesnél is, és utána megmarad egy ilyen kapcsolat, és mindig írják, és nagyon sokáig a gyerekek ebben vannak. Tehát volt már, hogy Down-koros kislány kísértem végig, és egy hétig nem vette le a pólóját, az anyukája nem tudta elvenni tőle az érmet, és mondja, hogy annyira pluszt kapnak a gyerekek ezzel, hogy ők is képesek a saját korlátjaikat átlépni. És én azt gondolom, hogy ti profik pedig annyi pluszt kaptok ilyen lelki szinten, tehát a nagyon erős emberek, el tudom képzelni, hogy érzelmileg egy kicsit el is gyengülnek ezekben a pillanatokban. Ó, persze, hát elsírom magam. Megmondom őszintén, amikor kicsit mindig eszembe jut a saját adott versenyem is, hogy Úristen, én ott hisztisztem, hogy mit tudom én, 25 kilózsákkal hegynek felfeleke, hogy ők mit tesznek meg önmagukhoz mérten. Többet kapunk, mint adunk. Ezt jól mondtad. Nos, hát akkor azt hiszem, hogy szép pillanatok várnak rátok. Mesélj még egy picit, mert nagyon fogy az időnk. Azt említetted, hogy ez a bizonyos Hurrikán 7, ez egy csapatalapú esemény, és ez megint egy valami más, mint amit igen, esetleg mondjuk a nézők is ismernek. Így van. Hogy kell ezt elképzelni, miről szól hát ez? Hát tulajdonképpen, ugye ezzel szerettem volna folytatni, hogy majd délután 3 órakor lesz a HH 4 óra. Ez azt jelenti, hogy itt csapatokban dolgozunk. Vannak kripták, de lehet nem jól mondom ki, ők a felügyelők, és itt tulajdonképpen semmit nem tudsz előre. Itt 4 óra hosszán keresztül azt kell csinálni, amit ők mondanak. Tehát én most, mint magánember, mert ez lesz az első nekem, én egy ilyen katonai kiképzés jellegű valamihez hasonlítanám, nincs még benne tapasztalatom, ezért nem tudok mit mondani. Nyilván sok videót megnéztem kívülről. Itt azért 4 óra hosszán keresztül úgy gondolom, hogy végig toppon kell lenni, tehát ez mind fizikálisan, mind mentálisan elég kemény feladat. Annyit tudunk, hogy például Vác most egy ilyen börtön tervezetre épült, valószínű, hogy szabadulnunk kell, lesz valahonnan. De aztán, hogy mikor, mit kell csinálni, semmit nem tudsz róla. Vannak kötelező felszerelések megadva, amit vinni kell. Hát így, ahogy is számogattam, egy ilyen 10-12 kiló lesz biztos a hátizsákom összesen, lehet nem lesz annyi, vagy lehet több lesz, még összesen adtam, mert ma este pakolok ezerre. Nagyon várom, nagyon izgulok, ez már egy újfajta kihívás. Ugye már 50 versenyen túl vagyok a Spartanban, minden helyszín más, mindig élvezem, mindig új embereket ismerek meg, soha nem ugyanaz. Tehát az akadályok hiába ugyanazok, azért nem úgy megy, nem úgy kezd, attól függ, milyen állapotban vagy. Nagyon várom, nagyon izgulok, mert azért ez egy teljesen más. Hát Timi, sajnos az időnk elfogyott, végszónak azt tudnám mondani, hogy egy Spartan nagykövet is tulajdonképpen mint egy jó pap holtig tanul, hiszen minden versenyen egy újabb kihívását kívánunk. Neked nagyon sok sikert, és köszönjük, hogy eljöttél. Nagyon köszönöm én is. Ha a testünket lefárasztottuk, mondjuk egy ilyen extrém sporttal, érdemes kicsit lecsendesíteni az elmét is, például versekkel. A Vármegyei Levéltárban nemrég ért véget a Petőfi emlékévhez kapcsolódó rendezvénysorozat, ez következik most. A Levéltár igazgatója úgy fogalmazott, örömnap a mai. Különleges, újszerű és kísérleti projektet zártak a Szabolcs-Szatmár-Bereg Vármegyei Levéltárban. A Petőfi 200 az élő költő házi ünnepségén számba vették az elmúlt majd 7 hónap történéseit. A Levéltár több éve kapcsolódik a különböző rendezvényekhez és évfordulókhoz, így a Petőfi év kapcsán is szerettünk volna valami új információt adni, hogy ne üresedjen ki az ünnep.
Most forrásokkal nem nagyon szolgálhatunk, hiszen Petőfi nem járt olyan gyakran erre, vagy nem hagyott írott forrásokat, ezért a hangsúlyt a versekre helyeztük. Minden nap megjelentettünk egy verset január 1-e óta, és azt látjuk, hogy az emberek szeretik, és szeretik szavalni. És aki beküldte a szavalatait, azt is közzétettük. És a végkimenetele az lesz, hogy ezt a projektet, amiben kvízek voltak, előadások voltak, egy verslánccal zárjuk. Aki ma itt van, az hozott egy Petőfi verset, és el fogja mondani. Az ünnepség egy verslánccal zárult, ezúttal nem online módon. Nyugalmazott és gyakorló pedagógusok, verskedvelők hozták el magukkal a legkedvesebb Petőfi versüket. A láncot Pregicer Fruzsina, Jászai Mari díjas, érdemes művész kezdte. Budapesten született művésznőként és egy olyan színésznőként, aki a megyénkben élte, azt mondhatni, hogy szinte a fél életét, hogyan kapcsolódik az alföldi költőhöz? Csodálatos tanáraim voltak annak idején az iskoláimban, és hát a Füstbe ment erre, meg az anyám tyúkján nőttem fel szó szerint, és hát úgy gondolom, hogy nem, remélem, hogy nem csak az én nemzedékem, hanem az utánam jövők is valahogy tényleg a levegővel, meg az anyatejjel szívjuk a vérünkbe, hogy Petőfi egy bocsánat, az ötödik lábunk. Tehát akár az anyanyelvünk, hiszen annyi szófordulata, mondatfordulata, gondolatfordulata éget belénk, hogy nélkül el se tudom képzelni azt, hogy magyarul beszéljek, vagy tolmácsoljam azokat a gondolatokat, ami az övé is, de most már az enyém is. Mi lesz az a vers, ami a mai napon elhangzik? Van egy különleges verse. Mikor a kispapjaimat tanítom, akkor mindig olyan verseket próbálok a Szent Atanázon a növendégeknek átadni, most mindig például most a jubiláló Petőfitől, ami nem annyira jellemző rá, hogy egy kicsit meghökkenjenek. És így egy 1848. szeptemberében írott Hegyek között című versét mondom el, amely versben egyáltalán nem jelenik meg a forradalom, meg a harc, a halál. Nem az a véres Petőfi szólal meg, hanem éppen a természetet kedvelő, a mindenség, ami lenyűgözi őt, azt annak próbál hódolni. Bár Vörös Sándor azt mondja, hogy gyermekirodalom nem létezik, és már ugye Pregicer Fruzsina gyermekével kapcsolatban egy nagyfiúról beszélünk, Petőfi gyermekversei előkerültek? Nálam tananyag volt az Arany Lacinak, és nagyon sokat gondolkodtam azon, hogy ha Petőfi talán tovább él, akkor, hiszen ő az első gyermekvers költőnk, mert az Arany Lacinak, hogyha egy szakma átelemzi, akkor az interakciója, a humora, a játékossága, ez az első ilyen magyar vers, ahol így megszólítja a gyerekeket, és nem lehasal elé, hanem tiszteletbe tartja, és elfogadja. Petőfi Sándor a hegyek között zugliget, 1848. szeptember 8-a. Ott alant a mélyben, a kék messzeség ködében ott a város. Csak úgy rémlik, mint a múlt, amelyet félig átadott immár a lélek, a felejtés éjjelének. Kinn vagyok a természetben, fönn, magasra nőtt hegyekben. Magas-e hely? Itt pihennek koronként a vándor felleg. S ha itt volnék éjjelenként, csillagokkal beszélgetnék. Lenn a völgyben, lenn a mélyben, a kék messzeség ködében, a város távol zajában hagytam gondot. Hazám s házam. Ott lenn hagytam minden gondot, mely szívem fölött borongott, melynek sötét árnyékában, mint rideg kőszikla álltam. Ne bántsatok! Ne bántsatok, ha egy rövid napot lopok a maga mulatságának, hisz eleget élek másnak. Minden lent maradt, ami bánt. Nem hoztam föl magammal mást, csak ami boldogságot ad, kedvesemet és lantomat.
kedvesem, ki egy szemében asszony s gyermek, örömében jön és megyen, pillangót űz, virágot szed, koszorút fűz, majd eltűnik, majd előjön. Úgy lebeg a hegytetőkön, mint egy álom tüneménye, mint e rengeteg tündére. Én merengve út természet örök szépségidre nézek, és szemeimnek bámultában néma, de szent imádság van. Mint felém repeső szívek rezgenek a falevelek, és ábrándos suttogásukban mennyi kedves szép titok van. Fáktól vagyok körülvéve, s mint édes fiat fejére áldó keze az atyának, úgy hajolnak rám az ágak. Istenem, de boldog vagyok. Majd, hogy sírva nem fakadok. Magyar vagyok. Legszebb ország hazám az öt világrész nagy területen. Az eseményen jelen volt és szavalt is Baracsi Endre, a Vármegyei Közgyűlés alelnöke, aki Petőfi Sándor Magyar vagyok című versét tolmácsolta a közönség nagy örömére. A Petőfi 200 emlékében vagyunk most, a költőt ünnepeljük, és úgy gondolom, hogy Petőfi Sándornak az öröksége az annyira egyedülálló, és annyira minden ember szívéhez közel álló, hogy a mai nap is egy lehetőséget teremt arra, hogy itt a projektzáró keretein belül mindenki egy kicsit megmutassa a benne rejlő Petőfit. És talán ez az eredetisége ennek a programnak, hiszen Petőfi versei velünk élnek, de azért ritkán szavaljuk el őket. És amikor elszavalhatjuk, akkor egy picit mindig bennünk van Petőfi, és mi is adunk magunkba egy kicsit a Petőfi költeményekhez. És talán ez az, ami különlegessé teszi ezt a mai napot is. Az online versmondás ugyan lezárult, azonban a Selfies Petőfivel kezdeményezésüket továbbra is szeretnék népszerűsíteni. A költemények által megszületik nem csak a vers, hanem a gondolkodás szeretete is, hangzott el a záró rendezvényen. 200 nap, 200 vers, 59 egyéni versmondó, 17 iskola, 5 felnőtt szavaló és 3 osztály csoportosan vágott bele abba, hogy felüsse a Petőfi kötetet, vagy felelevenítse az iskolában tanultakat. A program, mely mögött anyagi forrás nem volt biztosítva, támogatókra lelt. Ilyen volt az első nyíregyházi Lions Club, a Rotary Club, a Kálai Gyűjtemény és a Nyíregyházi Állatpark, továbbá Magyarország ungvári főkonzulátusa. Nem csak a levéltárban ünnepeltek, hanem Nyírbogdányban is, a jubileumi arató ünnepségen kaszáltak, koszorút kötöttek és ápolták a helyi hagyományokat. Nyírbogdányban arató ünnepet szerveztek, melynek érdekessége a 10. alkalommal megrendezett kézi arató verseny. Természetesen a búzakoszorú sem hiányozhatott a helyi asszonyok jóvoltából. Öt nagyon ügyes kezű asszonyka segített be a koszorúkötésbe, és akkor olyan 3 óra hossza alatt összehoztuk. Persze azelőtt ki kellett menni a határba, leszedni a kalászokat, és akkor utána ott én nálam megkötöttük a koszorút. Hova kerül a mai napon ez a koszorú? Átadjuk a termelőgazdának, itt a Veresfarmon, és akkor ő, míg csak a madarak ki nem szedik belőle a szemet, addig felakasztó, ott van az épületnél nála. Az aratóversenynek már hagyománya van itt Bogdányban. Bogdányi Ferenc, aki a község szülötte, szívügyének érzi a helyi értékek ápolását. Nem egy mindennapi dolog, amin most részt veszünk, és ha jól tudom, ön ennek a megálmodója. Nagyon nagy részem volt benne valóban, ennek a falunak szülötte voltam, tájházat 16. éve viszem, és mindig egy ilyen nagy rendezvénnyel tetőzik a feladatunk. Most a hagyományokat elevenítjük fel, éljük meg a képviselő szavaival is, hogy bemutassuk a fiataloknak, az utánunk következő nemzedéknek, milyen volt valamikor régen az aratás, ami megalapozta egész évre a családnak a megélhetését. Milyen régre tekint vissza a rendezvény? 10. alkalommal kerül megrendezésre. 2010
egyben volt először, amikor megtartottuk. Aztán persze közben jött a Covid és egyéb problémák, ez most a tizedik. Látok itt az arató csapatokban hölgyeket, urakat, mi a leosztás? Mert gondolom, hogy szervezett munka folyik. Csapatoknak adtuk közre a kiírást, amiben leírtuk, hogy mit kell teljesíteni, és már eleve egy-egy szervezet, tehát egy nyugdíjas egyesület, vagy az önkormányzat tagjai szervezték maguk köré a csapatot. Persze hát úgy, mint egy sportrendezvényen, vagy egy fociban is vannak szerepek. Legfontosabb ugye a kaszás, aztán következik az, aki salló használatával összeszedi a markot, majd egy harmadik ember pedig kötelet köt, és a kötéllel elkészül a kévé. És vannak még segítők, akik a tarlót kaparják, vagy akik egyszerűen csak vizet hordanak, vagy reggelit hordanak a résztvevőknek. Tehát 5-6 fő az, amiből összeáll egy ilyen adatócsapat. A hűség, a viseletek és az eszközök visszarepítenek minket egy olyan világba, amiről én legfeljebb Móricz novellákat olvasva vizionáltam. Természetesen nem maradhatott el az új kenyér kóstolása és a hálaadás sem. A Szalka Együtt Est Egyesület idén is dobszerdára várja a zenekedvelőket. Ennek, mint mondják, egyetlen célja, hogy kellemessé tegyék a város lakóinak a szerda estéket. Legutóbb a Semmi zenekar és Szirota Jennifer vendégszereplésével a Polip zenekar adott koncertet. Vagy csak látomás, az, hogy nem létezik rajtad kívül senki más. Megint éppen álmodom, megint éppen álmodom, megint éppen álmodom, megint éppen álmodom. Tisztán látom az arcodat, és kristály tisztán hallom a hangodat. Én vagyok a hold, hogyha te vagy a föld, a szemed színe pont olyan kék és zöld. Megint éppen álmodom, megint éppen álmodom, megint éppen álmodom, megint éppen álmodom, megint éppen álmodom. Azt, amiről tudom, hogy csak meg. Ábrándokkal láthatom magamat, mindig csak félig létezve. Pedig a valóság egész más, de jobb, mint a lámadozás. 10 éve, hogy már elkezdtük a dobszerdákat csinálni. Ez akkor egy ilyen nagyon fiatal, baráti társaság. Összejöttünk, és igazából volt egy ötletünk, egy kicsit könnyelműbb, szabadabb jellegű rendezvényeket akartunk csinálni Máté Szalkán, és ez lett belőle, hogy már bár volt egy kihagyott korona, vagy 2 év, de ettől függetlenül ugyanúgy mondhatjuk, hogy az egyesület is, valamint a dobszerdák is 10 évesek, több mint 40 dobszerda van a hátunk mögött, ez azért nagyon jó leső érzés. Mindig is többet rendeztünk egy nyáron, általában 2 hetente, mindig attól függ, hogy mennyi pénzünk van rá.
Ez az idei év egy kicsit szegényesebb, viszont a múlt évet azt nagyon erősnek éreztük, és mindet megtudtuk, mind a 6 dobszerdát meg tudtuk csinálni szabadtéren, és egész nagy neveket, többek között Ferenczi Györgyi zenekarát, a Rackákat is el tudtuk hívni, de ugyanakkor itt volt Szalonna is bandája, természetesen mindig arra törekszünk, hogy nem, hogy minél nagyobb neveket, de azért egy-két, általában azért réteg zenét ide tudjunk hozni a Máté Szalkaiaknak. És nagyon jól kialakult ez már tavalyi éven is, hogy van egy Máté Szalkának egy nagyon szép felújított tere, ez a Szalkai László tér. És ezt mi annak idején ezt mi meg is céloztuk, hogy ez milyen jó lesz dobszerdáknak. És végre nem zsúfoltan, hanem nagyon kényelmesen, úgy gondolom, hogy biztonságban eljöhetnek a családok, ugyanis lezárt területről beszélünk, körbe parkolóval, lehetőség van a gyerekeknek játszani, lehetőség van ahhoz, hogy a felnőttek is kikapcsolódjanak, és jól érezzék magukat a dobszerdákon. 2 hét múlva még lesz még egy dobszerda rendezvényünk, bízunk benne, hogy azt már szabadtére meg tudjuk csinálni, ugyanis a mostani dobszerda rendezvényt azt muszáj bevigyük fedett helyre, mert kétséges, hogy lesz eső, úgyhogy a biztonság kedvéért megkaptuk a Szatmár Alofokú Művészeti Iskola nagy termét, és ilyenkor itt is rendezhetjük a dobszerdákat. Észrevettük azért az utóbbi 10-20 évben az ember már kicsit nehezebben mozdul ki. Leköti sok minden biztos. Viszont ilyenkor legalább 2 hetente szerdán összegyűlnek. Azért volt már olyan dobszerdánk, amikor több mint 1000-en is voltak. Ez logikus a fellépőtől is függ az időjárástól, valamint, hogy az embernek mennyire van kedve kimozdulni, de hál' Istennek azért mindig van kedvük. Kezdetektől jól fogadta a közönség, azt vettük észre. Kon Zsuzsa nagy sikeres lágere a folytatásban, Valahol egy lány. Ismerjük a dalt, ugye? Valahol egy lány hófehérben jár, ő a legszebb messze földön. Hívja őt egy nap az öreg király, feleségül megkívánja, de így szól a lány. Sápadt, nem beszélhet. Hívja őt egy nap az öreg király. Hova mennél, szép leányom, gyere hozzá. Az öreg király szörnyű mérges, hogyha nem jön, mit tett mást? Ha király nem leszek, nem leszek, akkor inkább elmegyek, elmegyek. Soha vissza nem jövök, nem jövök már. Ha király nem leszek, nem leszek, akkor inkább elmegyek, elmegyek. Soha vissza nem jövök, nem jövök már.
Kedves nézőink, jövő héten folytatjuk a Weekendet egy újabb Máté Szalkai produkcióval, hogy pontosan mi lesz az, egyelőre nem árulom el, azt viszont igen, hogy érkezik majd Kelemen Roland, aki bejutott a világ legrangosabb gasztronómiai versenyének magyar selejtezőjébe, és egy ingyenes táncos utcabált is ajánlunk majd a figyelmükbe. Tartsanak velünk akkor is, én kollégáim nevében is köszönöm a figyelmüket, kellemes hétvégét és jó pihenést kívánok, viszontlátásra!